Szia! Szia! Na, hát akkor új környezetben most fejlesztünk a Touching Bases formátumán, és első magyar nyelvű interjú, második magyar vendég, de első magyar nyelvű interjú. Úgyhogy üdvözöllek, Lau. Köszönöm a meghívást. Stúdióban. A megtiszteltetést, én látok az első magyar nyelvű. Ja, igazából nézegettük, hogy milyen infók vannak rólad az interneten. Eddig, akit igazán érdekeltél, te, mint ember, mit tudott rólad olvasni. És ezért én ott egy kicsit, mivel hogy ott ezt egy kicsit hiányosnak éreztem, úgy éreztem, hogy szeretnék egy kicsit visszamenni, és így megkérdezni téged arról, hogy honnan indult a zene, korai élmények, az elektronikus zene, az mikor lépett be az életedbe, de hogy így egészen annak a gyökerei, amik... Honnan jöttem? Igen. Hát én nagyon fiatal koromtól kezdve tanulok valami fajta zenét. A nagymamám énekzenetanár volt, úgyhogy ez ilyen alap, hogy mindannyian furujáztunk, ami egy szörnyű hangszer egyébként. És hát nagyon hamar már a szüleimet elkezdtem üzélni, hogy én zongorázni akarok, ami amúgy soha nem ment kifejezetten jól, mert nem voltam ez a gyakorlós típus. Ha unalmas a darab, akkor az nem érdekelt. Szolfés az így megmaradt? Vagy, Meg, én egyébként jártam énekzene tanszékre később, az már jóval később, 18 évesen az volt az első választásom. De akkor igazából én nem tudtam, hogy mit akarok, csak azt, hogy valami zene. És ez ilyen elérhető volt, hogy Szegeden maradtam, szegedi vagyok egyébként, és hogy ott jelentkeztem az egyetemre, fel is vettek, és ott voltam egy pár évig, de nem fejeztem be, mert nem érdekelt egyáltalán. Most nyilván ezek vannak már, tehát hogy az, hogy tanultam mondjuk szolfést, vagy zeneelméletet, az most tök jól jön, de ahhoz nem voltam sose elég jó, hogy így ezzel egyetemi szinten foglalkozzak mondjuk tovább. Meg nem is érdekelt. És akkor akkoriban úgy az volt előtted az a lehetőség, vagy az opció, ami így zeneileg úgy érezted, hogy egy ilyen előrelépés lenne? Igen, de nem volt fogalmam nagyon sok mindenről. Gitározni kezdtem, nem tudom, 14-15 évesen, meg ilyen kis szarszámokat írogatni. Tehát így végigjártál egy végigjártam ezt, és akkor utána számítógép is bejött, hogy végre van számítógép. Akkor elkezdtem ilyen mindenféle csörömpöléseket felvenni, még Audacity, meg még kisgyerekként Kaziról Kazira, amit így, az is ilyen zajzene volt kb. Zongorátnak a húrjait ütögettem, meg tehát, hogy nem ilyen rend... Nem már ilyen, készültél a live-ra igazából. Már készültem experimentális zenésznek. Igen. És akkor arra az időszakról mesélj már egy kicsit így. Tehát énekeltél. Igen, én ez hogy nézett ki ott opera éneket tanultam először, 14 évesen, hogy én akarok valamit zenével csinálni, de hát nem vagyok nagyon jó hangszeres. És akkor elmentem egy énektanárhoz így egy iskolába, és az így tökre bejött, azt nem tudom, 8 évig csináltam körülbelül. És így a végére már normálisan tudtam énekelni, de ezt most abba hagytam 5 éve, úgyhogy megint nem tudok. És ez hogy 5 éve abba hagytad? Elmúlt az érdeklődésem az ilyen hangszeres zene felé, meg hogy a saját hangomat használjam. Ahogy ezt itt mondtam neked korábban, én kint voltam egy évet Angliába, és ott gitár... Az egyetem után? Az egyetem közben, mert ott rájöttem, hogy ez nem nekem való, és így akartam egy ilyen gap year-t. És akkor mondtam a szüleimnek, hogy én most lépek egy évre. És akkor felfüggesztetted a tanulmányokat? És akkor felfüggesztettem ott a tanulmányokat, és kimentem Angliába. Gyakorlatilag ott azzal foglalkoztam, hogy kísérleteztem a saját zenei világommal. Hol? És ilyen Leedsben voltam, ott jelentkeztem is a Leeds College of Music-ra, de csak egy-két ilyen kurzusra, hogy így ne essünk túlzásba, én még mindig nem tudom, mit akarok, és így nézzünk meg mindent. Ja. És akkor így... Az egy év volt? Ez egy év volt nagyjából, kicsit kevesebb, és akkor ott találtam egy hegedűst magamnak, és elkezdtünk ilyen kocsmákba járni, fellépegetni, írogattam számokat, ő meg hegedült rá. És akkor te akkor már számítógéppel? Akkor nem nagyon basic setupom volt egy ilyen, nem is tudom, webkamera mikrofon kb. Tehát, hogy nagyon rossz minőség volt minden, de ott inkább az élőzésről szólt. Tehát, és akkor ott énekeltél? Fellépegetni, énekeltem, gitároztam, ő meg hegedült. Na, de viszont akkor nagyon izgultam, szóval, hogy így tudhattam volna, hogy igazából valószínűleg nem ez az utam.
hogy konkrétan ilyen dermesztő izgulásom volt, ami most nincs egyáltalán. De hogy igazából próbáltad kideríteni magadnak, hogy mégiscsak mi ebben a zene dologban az, ami téged... mégiscsak vonzott. Mégis valami vonzott, csak valahogy Hát nem az a formátum út volt. Nem az volt. a formátum, mint most később kiderült. Igen. Ez a formátum teljesen megfelel nekem. És aztán mi történt? Tehát volt ez a majdnem éved Angliában. Igen, aztán visszajöttem Magyarországra, itthon jelentkeztem az Octopusba hangtechnikusnak, amit elvégeztem, de nem nagyon dolgoztam ebbe se. Szintén rájöttem, hogy az se érdekel, hogy ilyen mások együtteseket felvegyek. Igen. Most nyilván mindenkinek van egy gondolat, hogy meg kéne valamiből élni, és ebből mondjuk lehetne. Igen, csak azért az egy... De ez megint nem az, ami így nagyon érdekel. Igen. És aztán hát nagyjából 2,5 éve rám írt a Vereckei Ákos, hogy a LERN-be akarnak egy kis vérfrissítést, hogy legyen több női zenész, és hogy van-e kedve megtanulni DJ-zni. De akkor már tudta, hogy amúgy én nem is tudom, 10 éve nagyjából használom az Abletont. Minek nyomán keresett ő amúgy meg téged? Hát, mit hallott? A Wave Twins-el Tehát akkor már volt Wave Twins. Akkor volt Wave Twins, az akkor 2015 körül jött. Hogy volt így évben mondjuk ezek, hogy Anglia hazajöttél? 2009, Igen. 8-9. Igen. Hazajöttem, akkor Octopus, akkor már elkezdtem Abletonozni, de az ilyen első ilyen próbálkozás, ilyen samplerök, meg vágogatni, reverse, de ilyen nagyon basic dolgokat. És azokat így feldobáltad valahova a netre, de vagy ez azt hogy a nézett fióknak ki? írtam. Most találtam meg amúgy egy hard drive-ot, ami rajta van egy csomó ilyen régi szar. És ilyen nagyon érdekes végighallgatni, hogy hol voltak olyan ilyen momentumok, amikor ötletek. azt éreztem, hogy most valami változik a zenei világomban. Mert hogy így vannak ilyenek az elmúlt 10 évben. Az még hogy sampling ilyen szempontjából. Ez így minden szempontból zenélek, hogy valami változott, és valahogy elkezdtem máshogy csinálni, és az mondjuk komfortosabb volt, mint az előző kör. És akkor tehát 2010-2011 a hangmérnökösködés, Igen, és akkor a azt Wave csináltam Twins sok az évig. hogyan indult el? A Wave Twins az úgy indult el, ezt már mondjuk sokszor mondtam, hogy szülinapi bulin találkoztunk az Annával, és ott elkezdtünk zenéről beszélgetni, mert ő is éppen ilyen kísérletezős korszakában volt, tudom, hogy Dániában volt, és akkor ott próbált ki sok mindent. És aztán így mondtuk, hogy hát jó, akkor gyere átpróbáljuk ki. De akkor így volt egy számítógépen, meg egy ilyen Casio MIDI szintén, és akkor így az Abletonon keresztül. De addig a pontig már volt fenn az interneten bármi produkciód, vagy a Wave Twins volt ilyen szempontból az első? Hát a Wave Twins lett az első, de vele is nem tudom, 1-1,5 évig zenéltünk, mielőtt kikerült valami, de ez a tesója az Andrisék révén, ők a Use Unused-ot csinálták annó, és akkor mondták, hogy mi lenne, írnátok mondjuk egy ilyen fashion show catwalk zenét. És ez volt az első, hogy így valami kikerült a netre, meg hogy valami saját művet hallottam egy hatalmas hangrendszeren, és hogy így ez jó volt. Aztán a következőbe is írtunk egy catwalk zenét, és utána Annának mondtam, hogy mi lenne, hogyha jelentkeznénk a Lady Festre, és elküldtem ezt a Use-os cuccot. És akkor be is válogattak, aztán mondtam, hogy jó, akkor 1 hónapunk van, hogy írunk egy live settet. És az még, akkor soha nem írtam live settet, vagy így a Wave Twins előtt én nem live-oztam. És az volt az első, hogy na, akkor live set. És utána így igazából folyamatosan. Ahogy jöttek igen. a helyzetek. Ja, és ez egy időben volt azzal, hogy majdnem egy időben az Ákos előtte keresett Igen, meg, ez és akkor már az kb. elkezdtem Hogy nézett ki. gyakorolni. Hogy már volt kín egy-két Igen. Wave Twins dolog, azt hallotta Igen. az Ákos, és akkor rátok írt. Igen, az alapján tudta, hogy én zenélek, és hogy lehet, hogy van benne valami. Hogy így, oké, akkor van képesség esetleg. És iszonyatosan bejött egyébként a DJ-zés, így 1 hétig egyáltalán nem hallottam amúgy, hogy hol a beat. Nyilván ugye a CDJ tökre segít ebbe, hogy jobb legyél, aztán egyszer csak meghallottam, és hogy oké. És szintén a Crime-os srácok, Boldi meg Máté hallották, hogy elkezdtem járni, gyakorolni. Igazából ez belevezet akkor így a következő részbe, hogy így első buli, ilyen első szempontból, hogy mi volt az első buli? Hát az első buli a Műsziben volt egy Crime. Hát
2,5 éve. De akkor végül az Ákossal... Hát az Ákos engem megtanított, utána magamra hagyott, hogy repüljenek a szárnyaim. De aztán az Ákosék is elhívtak ők csináltak, mi ez a... lehet, hogy Pálmhuszát volt, amikor lányokat, vagy volt egy ilyen sorozatuk, hogy azokat a lányokat hívták el, akik így frissen jöttek, mint Tök például a Bettináék, meg a Hargi is a Hargival játszottam egy estén először a Lernbe. Aki amúgy kéne, hogy játszon. Hello csak Hargi. mondom, hello Hargi. De hát akkor mi? Shoutout Ákos. Igen. A Pizza Amorét én amúgy ő ajánlotta be nekem őket először. Tehát, nem is tudom, hogy azok hogy voltak, de hogy a Gergő is fogadott tanítványokat, vagy hogy ugye bevitt, nem tudom, egy-két alkalommal, elmondta, hogy mi, hogy kell, és utána így csináld. Tök jó. És akkor... És akkor ez a Crime volt az első buli. Crime volt az első buli. Ahol egy warm-up szettet toltam, de mivel csúszás volt, azért hál' Istennek megérkeztek az emberek, és akkor egy olyan warm-up szett volt, ahol így nagy tánc ment. És tényleg egyszerűen úgy jöttem le a színpadra, hogy így remegtem az adrenalintól, és hogy nekem ezt kell innentől kezdve csinálni. Nagyon jó. És így akkoriban, tehát így mondta, hogy amúgy most találtál meg egy ilyen régebbi mappát, és érdekes volt az akkori ízlésedet visszahallani, de hogy így abból az időszakban is akár, de ez a kezdeti, vagy Crime-os első buli, első Pálmhuszát, első fellépések, hogy így az ízlésed amúgy akkor... Az akkorhoz és a mához képest így hogyan látod? Hát ezt mindig szoktam, hogyha teljesen visszamegyünk, mindig mondom, hogy amúgy tök jó, hogy én mondjuk nem kezdtem el 10 éve DJ-zni, mert valószínűleg abba hagytam volna, vagy valami, tehát hogy akkoriban ilyen teljesen más zenéket, én Bonobo, meg ilyesmiket hallgattam mondjuk 10 éve. Azt mondjuk nem annyira lehet így ilyen bulisan DJ-zni, ez nem fogott volna meg így. Hát igen, ő is külön DJ szetteket nyom amúgy igen. A live-jai mellett. És hát mikor elkezdtem az egész zenést, akkor azért egy ilyen lecsupaszítottabb, meg egy old school-abb technót toltam. Akkoriban már hallgattam így rendesen technót, nem tudom, mondjuk 5 éve. Ja, de igen, egyébként azt nem mondtam, az első, ami belevitt az elektronikus zenébe, az Szegeden voltak a Jatéba, ilyen a Ludmilla, Palotai Cadik, Rewindok, és az volt az első ilyen drum and bass bulim, ahol elektronikus zenét hallottam, és hogy így igazán táncoltam, úgy, mint egy rock koncerten. Komoly. És akkor, tehát azóta, ugye, ahogy változott az ízlésedés, aztán a Wave Twins korszak is véget ért, vagy... Hát az most mondjuk azt, hogy véget ért, mert lehet, hogy fogunk zenéket írni, meg kiadni, de hogy így nem tervezünk mondjuk fellépést, meg megjelenést kifejezett. Ha jön, akkor igen, mert egyébként barátok vagyunk Annával. Most mondjuk, hogy így megszűnt a Wave Twins, azért már jóval kevesebb időnk van. Amúgy is nagyon, Wave Twins az így nyomtuk, mert hogy kellett, az Anna dolgozik emellett, és úgy nagyon nehéz volt összehozni azt, hogy mikor zenélünk, meg mikor gyakorlunk. És ezek tényleg nagyon buktatók tudnak lenni egy ilyenbe. Gondolom. És akkor azóta saját pályára léptél. Igen. Milyen most így egyedül? Hát ezt szeretem, de mondjuk együtt is ugye csináltam egyedül dolgokat, most csak megszűnt az hogy máshoz is alkalmazkodom, meg az, hogy mondjuk 2 projektet futtatok egymás mellett, és akkor 2 féle set live-val is esetleg készülni. Hát így viszonylag könnyebb, mert sokkal jobban tudok koncentrálni a saját hangomra. Igen. És azt nem azt mondom, hogy az Annával nem volt jó ezt csinálni, csak hogy ott ugye a kompromisszumokban áll egy együttes, hogy mi jön ki, milyen hangzás. Senki nem bétózik meg, ami lehet, hogy rossz, de lehet, hogy jó. Hát ez így a legérzékenyebb dolog, mert mindenkinek tényleg a személyiségétől is függ, meg a helyzettől is függ, de hogy azért azóta nyitottál CT-vel való kollabra. Igen, az mondjuk nagyon jó volt, mert CT kidobóval teljesen más a workflow-nk. És ez így derül ki, ugye, hogy leülünk egymás mellé, ő ilyen kis programozós típus, én meg ilyen intuitívan, hogy na, játszunk, és akkor majd valamit kivágunk belőle. Igen. Tehát, hogy azért egyáltalán nem zárkóztál el a potenciális kollaboktól? Nem zárkózok el egyébként se a kollaboktól, csak nem akarok valamit folyamatosan vinni most a sajáton kívül. És akkor így jelenleg hogy néz ki a te
workflow-d? Hogy néz ki milyen hardverekkel, milyen szoftverekkel akár, de hogy hogyan alakult ez, akár ha egy kicsit mesélni tudnál, hogy Persze. hogyan indult el a setupod, és most mondjuk hol hát tartasz? igen, ugye nagyon basicből 10 éve egy laptoppal kezdtem, és semmi más mellé, és akkor ugye egérrel húzogatod be a MIDI hangokat, vagy ha samplernél még csak vágcsálás van. Aztán az első, ami ilyen, hát gear, de még az is ilyen MIDI, az kaptam egy hangkártyát, meg egy normális MIDI keyboardot, a Novation Launch Key, amin vannak ilyen padok is már, hogy tudj indítani sample-öket, meg van rajta fader, tehát hogy így 8 csatornát tudsz kezelni. És akkor ott indult az Ableton? És ott az Ableton az így elindult már 10 éve az egérrel is, igen. csak hát az kevésbé volt szórakoztató, mert hogy egyébként nagyon szórakoztató ilyen outboard cuccokkal zenélni. Tehát, hogy az egész sequencing oldala a zenének az így megváltozik. Kézzelfogható, valahogy így fel is gyorsult az egész. De aztán az első, ami ilyen hardware, az a TR8-as dobgép volt. Felgyorsult az egész, az hogy értetted, hogy a workflow? A workflow, de az mondjuk az a push volt a következő, az Ableton Push 2, ami egy ilyen MIDI controller, mindenes controller, és az egész Ableton screen gyakorlatilag rajta van. Na az iszonyatosan felgyorsította az egészet. Mondjuk ott nem változott meg, sokáig az volt a bajom, hogy ilyen loopokba ragadok. Az Abletonnak tehát ha nem váltasz át a másik view-ra. Meg mindent időre benyom, amikor elindítod, ha úgy van beállítva, tehát hogy egy kicsit így bele tudsz ragadni. De igen, az úgy tud maradni, és akkor úgy tudok ülni 4 órán keresztül, hogy egy loop megy folyamatosan. Nagyon kicsit egyengeted a dolgokat. És akkor hogyan alakult tovább így a setup, hogy mik oldottak ezen, vagy azóta miket fedeztél fel? Hogy a push az mondjuk nyitott arra, hogy elkezdtem live settezni, az is nem tudom pontosan, hogy mikor vettem meg, hogy mennyivel korábban. Volt elég időm kitanulni, míg live-ba eljutottunk, de hogy az ilyen, az így adta magát, hogy így, tehát van ilyened, akkor live-ozni kell igazából. Mert hogy tényleg az Ableton push-sal, ugye egymagában is el lehet live-ozni. Igen. Hogyha van hozzá egy dobgép, akkor meg az már így szórakoztató is tényleg. A dobgép az nekem az volt, hogy most soha nem szerettem dobokat csinálni kifejezetten, vagy főleg nem így bepötyögve, és azért, és az ez a 16 steppes formátum, ez így nagyon egyszerű, bepötyög, zangálni, és így tök jól lehet irányítani az egészet. És akkor jelenleg mi a push a központja az egésznek? Most a TR8-ast azt leváltottam a következőjére, a TR8 SS-re, ami már egy sampler is, tehát saját hangokat tudok beletölteni, mert a TR8 az ugye csak 909 meg 808, és akkor lehet expansion-t venni hozzá, de ide meg tényleg bármit be lehet tölteni, úgyhogy most végre már saját kickdrumming-mat csinálgatom. A hi-hatek azok még mindig tök jók, a 909, 808, 707, tehát az így, azt nem nagyon használok mást. Igen, de akkor van ez. Idén vettem nagyon jól egy Access Virus B egy ilyen desktop modul, ami gyakorlatilag így elviszi az egész szettemet egyébként. Ez nekem gyönyörűen szól, ez ilyen 99-ben jött azt hiszem ki. És ezek dallamok is, basszusok is. Most már vettem egyébként egy Dave Smith Mofót, ami ez ilyen sárga kis szinti, és egyébként abból van a legtöbb basszusom most a live setbe, de azokat felvettem, mert az pont az egyel több, amit ha egyedül megyek otthonról, akkor nem fér el a kezembe ennyi táska. De szerintem lesz idén olyan live, ahova majd elviszem. Mert egyébként az is ugye ilyen nagyon jól kontrollálható, meg kicsit talán egyszerűbbé teszi a soundchecket, az, hogyha nem az Abletonból jön minden. Igen. És tehát hogyan látod, hogy ez még hova, így amit mondjuk előre látsz, hogy még hova szeretnéd fejleszteni ezt a setupot? Most egyelőre nagyon jól vagyok ezzel egyébként. Igen, tehát hogy így nem is nézegetem mindig, hogy milyen szintik vannak fenn a mély nem szólón, hát ha van valami iszonyat jó deal, de egyelőre így totálisan elégedett vagyok ezzel a setuppal. És akkor jelenleg inkább maga az alkotási folyamatot, tehát hogy a hangdizájnodat, akkor mondod, hogy már saját dobokat
Igen. Azt mondjuk rakosgatsz megcsinálom a össze. gépbe, és utána betöltöm a dobgépbe. Meg ugye az Virus B, ami tényleg endless. Ja. Annyi mindent lehet vele csinálni, hogy még nem is tudom, hogy mennyi mindent. És akkor így, tehát kicsit itt amúgy emiatt, ahová eljutottunk, kicsit sorrendet váltak itt, hogy akkor így a kiadványokba mennék bele egy kicsit, hogy volt ugye a Wave Twins-es kiadvány, és akkor azóta volt a Dalmata Farbex-el, és még ez hogy néz ki, hogy így a közeljövőben mennyi várható, távolibb jövőben mennyi várható? Elég rossz vagyok még mindig számbefejezésből, de egyébként ugye a live-onban ott van gyakorlatilag 1,5 órányi anyag, amiből ki kéne válogatni ezt-azt. Hát most ígérgettem 1-2 helyre dolgokat, hogy majd küldök példát, vagy hogy miben vagyok. Demókat. Meg a CT-vel egyébként ezt, amit csináltunk, ezt egy ilyen közös EP-re szeretnénk kigyúrni. Azt a kizgi. De mind a ketten egy picit lassúak vagyunk, úgyhogy ki tudja, ezek így váratnak magunkra, de egyébként tervezek nagyon sok release-t, mert nagyon sok számot írok egyébként. Mostanában inkább a zenélésre koncentráltam, mint a DJ-zésre az elmúlt, több mint fél évben gyakorlatilag ezt csinálom minden hétköznap. És így ilyen konkrétabb formátumok, tehát hogy az, hogy mondjuk EP-k, vagy akár album a távolibb jövőben, tehát hogy milyen távlatokban gondolkozol? Egyelőre EP-kben, mert nagyon ezen állt, valakivel beszélgettük a napokban, hetekben, hogy úristen, milyen lehet egy albumot összerakni. Tehát, hogy így egy gondolatmenetet, vagy valami, ami összefogja mondjuk 10-12 számot, amit írsz, az mi? Így el sem tudom képzelni, hogy hogyan álljak. Hogy hogyan álljak egy ilyen munkához hozzá, hogy így 10 hasonszűrű, vagy valami tényleg, ami egy tematikát követ. Mert hogy mostanában, vagy hogy így, ahogy írok számokat, az így, ahogy jön. Tehát, hogy igazából nincsen az, hogy megkorlátozom magamat bármifajta témára. Tehát, hogy akkor most igazából ízlésileg, meg így hangzásilag, kreatívan, te egy tök szabad fázisában vagy az életednek. Kicsit gondolkoztam is, hogy vajon ez most jó-e, vagy nem jó, mert hogy a DJ-zésem azt szerintem arra rá lehet mondani dolgokat. Tehát, hogy az biztos, hogy valami, hogy ott vannak stílusok, amiket követek, meg el lehet mondani, hogy ha valaki eljön egy bulimra, az mit vár körülbelül, vagy hogy mi lesz ebből. Egy live set, vagy ahogy a zenéket is írom, ott nagyon vegyes, mert hogy amúgy imádom a house zenét is, meg imádok ilyen chillesebb dolgokat is csinálni, meg imádom a veretős technót, meg az elektrót, meg minden, tényleg annyi mindent szeretek, és nagyon nehéz, hogy egy live set mondjuk ne egy showcase legyen, hogy így én ennyi mindent csinálok, mert nem tudom bekontrollálni magam. Saját kiadót kell indítani, és 10 különböző néven lehet kiadni zenét. Igen, ezt tegnap kérdezte Bártod, de egyébként még nem akarok különböző neveken kiadni. Csak egy opció. Csak így nyitva tartok minden kaput. Ja. Akkor igazából ez átvezet minket az itthoni szénának a témájába. Hogy te hogyan látod az itthoni szénát? Húha, hát most milyen oldalról kérdezed, mert... Te, mint fellépő, fellépési lehetőségek szempontjából, versenyképesség szempontjából, milyen erős a mezőny, mit látsz az elmúlt években, mondjuk hogyan változtak a dolgok? Szerintem mondjuk azt, hogy én pozitívan állok egyébként az egészhez. Most egyébként, ha így jelen helyzetben nagyon sok klub nem működik, meg nem is tudom, de azért mindig vannak új dolgok, amik felbukkannak. Nyilván az északi élet így maga vonzza a jó és rossz dolgokat egyszerre, ez mind vezetés szempontjából, vagy tehát, hogy így nagyon sok vegyes dolog történik. Én azt érzem, hogy akik mondjuk, mint ti is, a csapatotok, hogy tök jó DJ-k van, nagyon sok jó DJ van Pesten, és hogy én nagyon sok olyan buliba járok, ami csak magyar, és tökre élvezek. Pizza Day is például, azt nem csodálatos parti volt, meg hogy így minden DJ, akit elhívtuk, az tök releváns. Itthon is, és szerintem akár külföldön is elég sokan lehetnének relevánsok. Most tudom, hogy innen elég nehéz kitörni
meg amúgy is elég nehéz kitörni, hogy csak azt mondod, hogy te DJ vagy. Azzal is elég nehéz kitörni, hogyha producer is vagy mellette. És szerintem mondjuk ez egy kicsit visszafogja a magyar szénet, hogy nincs elég külföldre álladás. Mert egyébként, ugye én tartok DJ workshopokat is, ahol nagyon sok tehetséges, fiatal, 20 éves, vagy nagyon fiatalok járnak, és nyilván nekik stílusban sokat kell még fejlődni, de hogy nagyon sok tehetségnek van potenciálja, hogy zené, vagy tehát, hogy én őket futtatnám itt Pesten, hogyha lenne hely. De az van, hogy nagyon sok jó DJ van, és gyakorlatilag egy ilyen circulation vannak, hogy tehát, hogy egyik nap a telepen játszik, itt ugyanaz, a másik nap a központban, meg hogy így van mondjuk 20-30 nagyon jó DJ, akik minden hétvégén játszanak mindenhol, meg hétköznap is, de nincs elég hely, meg egyébként valószínűleg közönség sincs arra, hogy ezt mind, hogy még az újak is beférjenek ezekre a helyekre. Igen. De talán azt gondolom, hogyha esetleg elindulna egy ilyen külföldre áramlás itthon is, akkor ők is fel tudnának a feladathoz nőni, hogy elkezdjenek, mert nekem is a semmiből jöttek a lehetőségek, tehát hogy így abba bíztak meg, hogy nem tudom, rám néztek is, hogy ő biztos, hogy valami oké lesz. Egy kicsit ez az ilyen büszkeség hiányzik, hogy az, hogy így felvállaljuk azt, hogy na, akkor minket tényleg ez visz, ez éltet, és hogy megmutatjuk embereknek a zenénket, igen, de feltöltjük. Ez ugye nagyon nehéz, én is 10 évig rejtőzködtem. Persze, csak valamilyen, csak az egyik legnagyobb része ennek az egész folyamatnak egészen egyszerűen az, hogy felvállalod, hogy hát én ezeket alkotom, igen. És még ha annyira mondjuk nincs is közönség rá, csak feltenni az internetre, és hogy már csak az, hogy felmered rakni, hogy te mersz előadni, az kb. Kétharmada az egész zenefolyamatnak. Egyébként tényleg, mert úgyhogy, most kodol, de ha nem küldöm be a Wave Twins amiben nem bíztam, hogy az olyan jó, mert tudom, hogy nem olyan jó, mert hát nem volt jó a hangzása, megérted? Azért kimagasló volt az itthoni színához képest. Csomó ilyen, hogy mondják ezt? Nem, mindegy, tök mindegy. Szóval, hogy nem voltam abban biztos, hogy ez most kiadható, vagy az első Wave Twins live set. Annyi hibánk volt, hogy így órákig tudnám sorolni, hogy mik történtek közben. De aztán levetkőztem azt, hogy oké, akkor mi a közönség előtt fogunk felnőni, mint nagyon sokan. Nem is tudom valakit fel, a King, aki én őt nagyon régóta követtem, és emlékszem, amikor ő elkezdett live-ozni, tökre out of time volt, csomó minden. És most, ha meghallgatod, pikpak. Egy tökéletes dolog megy a részéről. És ő mondjuk egy tökéletes példája annak, hogy hogyan nő föl az ember a közönség előtt. Igen, szerintem ezt nem vállalják fel elegen. Amúgy ez nagyon jó, hogy ilyen workshopokat tartottál, azok még mindig futnak? Most lesz szombaton a következő. Most hol tartod őket? Most az Ambientben. Az Ambientben. De egyébként majd remélek az Ambient azért lett helynek, mert amúgy nagyon bírom a helyet, meg technikai adottságai megvannak ahhoz, hogy így délután tudjunk kicsit zenélgetni. Mert egyébként nyilván gondolkoztam központtelep, de ott mondjuk a CDJ nem az, amit így mondjuk egy kezdőnek adnék, mert kicsit nehezebb ügy. Igen. És nem akarok elijeszteni senkit. Igazából valamilyen szinten akkor arra térnék rá, hogy most akkor beszéltünk arról, hogy mondjuk vannak különböző pozitív és negatív dolgok ebben az elektronikus zenei szénában, jobb lenne egy kicsit a külföldre áramlás, de szerinted itthon, tehát hogy ténylegesen megélni, mint Budapesten zenélő vagy országos szinten zenélő ember, mennyire lehet? Hát gyakorlatilag semennyire, de ez az igényeitől is függ egyébként. Igen. Meg hát mind sokan, akik itt a DJ-zésben benne van, mindenki elkezd mondjuk promóterkedni, de azt mondjuk, én nem tudom, mert én nem vagyok promóter egyáltalán, én ebben a részében nem néztem bele. Igen. Én szerencsés vagyok, mondjuk ezt. Meg szerintem nálad... De itthon tudod, hogy, hát nyilván aki most nézi, ez nem biztos, hogy tudja, de hogy elég hamar el lehet érni a pénzügyi limitet, hogy ennél többet van egy limit,
aminél többet nagyon nehéz elkérni. Ahhoz Igen. Anima Sound Systemnek kell lenned, meg 20 éve futó dolgoknak, és Igen. azt sem vagyok benne biztos, hogy ők meg tudnak élni abból, amit csinálnak. Igen, van egy ilyen limit, viszont szerintem te tökre megtöröd a normát azzal, ami tényleg kell, és hiányzik, hogy elkéred, vagy legalább jelzed, hogy el szeretnél kérni egy bizonyos, Próbálkozom. úgymond prémium árat a prémium zenéért, és akkor teljesen megváltozik a szervezőnek is a perspektívája, hogy ő amúgy minden nap ezzel foglalkozik, és másfél órányi eredeti zenéje, és pont ez az a büszkeség, szerintem több formája van ennek a büszkeség hiánynak, de az egyik dolog, hogy elkérjük az árunkat. Igen, egyébként ezt is szoktam mondani a workshopokon, hogy ingyen zenélni nem menjen el senki, mert ez is munka. Ingyen menjél el a barátodnak, meg nem tudom én, vannak olyan szituációk, de legalább egy szimbolikus kis összeget el kell kérni, mert akkor semmiben néznek, és ez amúgy minden másik szakmában ugyanígy van, hogy alá fognak licitálni, de akkor válaszd a szart. Igen. Úgyhogy szerintem ez amúgy tök jó és tök egészséges a szénának, hogy ezzel is jelzed, ugyanúgy, mint szerintem ez elkezdődött egy ilyen folyamat, fotósoknál, videósoknál, különböző fajta szereplőknél ezen a szakterületen, hogy egyre jobban elmeri mindenki kérni az értékét annak. Tehát, hogy 5 órát készült erre a melóra, vagy 20 órát készült erre a melóra, és ezért ő mit szolgáltat neked. Hát igen. Úgyhogy ez az ilyen... De ugyanakkor szerintem sajnos beleesnek, tehát hogy ugye sokan sok helyen játszunk, én most nagyon tehát hogy így láthatóan kevesebbet játszom, nem vállalok nagyon hétköznapokat, és mondjuk ennek az is az oka, hogy tudok készülni, nem vonja el semmi a figyelmemet hétköznap azzal, hogy elmegyek a telepre berúgni mondjuk, és még a másnapom is kimarad, de az is benne van, hogy minőségibb dolgokat szeretnék csinálni, és egyébként a telepen pont szeretnék néha majd játszogatni, mert azok a helyek pont arra jók, hogy mondjuk egy ilyen havonta egyszer bemutatod, hogy milyen új számokat hallottál, és nincsen egy ilyen, nem kell prozódiát adni a dolognak, hanem ez tényleg csak ilyen, hogy megmutatom, hogy mit találtam ebben a hónapban. De ugyanakkor most fontosnak tartom, hogy olyan dolgokba vegyek részt, amik tehát az elején én mindenhol játszottam gyakorlatilag. Igen. Minden helyet kipróbáltam, és nagyon olcsókért is játszottam, aztán most úgy vagyok vele, hogy azért van egy limit, ami alatt én nem megyek már el sehova. És nem akarom, hogy ez úgy jöjjön le, hogy én így fennhordom az orrom, de hogy így én túl vagyok azon az időszakon, hogy mindenhol játszok. Szerintem pont az javul most, hogy ami az elmúlt években... De hozzáteszem, hogy engem nem fenyeget az, hogy nem tudok, vagy hogy a megélhetésemet nem tudom biztosítani, és ugyanakkor sokan vannak, akik szeretnének megélni ebből, mert ugye ez egy álom, nekem is ez az álmom, hogy majd egyszer tényleg megélek ebből, de engem nem fenyeget az, hogy kilakoltatnak, meg hasonló dolgok. Ezért egyszerű dolgom van nemet mondani 15 000 forintra mondjuk. De nem mindenki teheti meg, mert egyébként tegyük hozzá, hogy mondjuk 5 óra, jó, nem hangzik egyébként jól, de hogy mondjuk sokkal kevesebbet kell ezért a pénzért dolgozni, mint ha elmennék a CBA-ba pénztárosnak. Vagyis, ezt megint osszol, mert hogy készülésről szól, meg ez egy hosszú hozott tudás, szóval ez így tényleg nem igaz, csak hogy Látszólag, meg talán nem annyira ilyen lélekölő, de aztán valószínűleg lélekölő az, hogyha minden nap játszol a Secret Roomba, meg mindenhol. Az éberségi szint, az adrenalin, az izgulás, ami jár az egész dologgal, az is azért jelentős. Tehát szerintem... Jó, igen, ezt nem tudom pontosan megfogalmazni, hogy itt mire gondolok, de én jobban szeretek mondjuk 5 órát 15 000-ért játszani, mint mondjuk reggel 7-kor felkelni, de ez valószínűleg az én típusom is. Ja. És hogyan érzed amúgy, tehát alapvetően szerintem tök jó ez, hogy elkéred az értékét annak, amit szolgáltatsz, de hogy ennek így amúgy azt, hogy egy azért nagyrészt férfiak által dominált szakterületen te érzed annak a hatását, hogy te nő vagy?
Hát ezen gondolkozom sokat, amúgy nem tudom, hogy a fiúk mennyit keresnek. Nem szoktam megkérdezni, szóval én nem tudom a hasonlítási alapot, hogy ugyanannyit, általában tudom, hogy ugyanannyit, hogy itt igen. nagy különbségek amúgy sem lehetnek, mert tudom, hogy egyszerűen pénzügyileg nem fér bele. Itt kevésbé talán a pénzügyekről van szó, hanem azért megélhetésnek az is a része, nem csak a pénz, hanem a közeg, az, hogy hogyan én tök jól érzem magam, engem nagyon jól fogadtak, de azért ez mindig is koncentráltam. Az elejétől fogva tökéletességre akartam menni, mert nem akarok, hogy belekössenek a munkámba, és akkor megkapjam azt, hogy ja, ő azért, mert csaj, és ezért mixelt, hogy... mondjuk csúszik, hát látszik, azért van, ott van, mert csaj. De ilyeneket amúgy nem kaptam, meg nagyon ritkán teszik fel nekem ezt a kérdést, hogy amúgy te miért vagy itt. Ez mondjuk tök jó. Volt egyszer DJ workshopnál valaki megkérdezte, hogy nekem mi az authority-m abból, hogy én ezt tartom, mondom. Ingyen van, community building, ez nem csak arról szól, hogy én vagyok a legjobb DJ ever, és amúgy is a hibáimról beszélek leginkább. Ja. Ez egy ilyen free, és akkor így egy kicsit meg volt feszülve az a gyerek, hogy de miért? Miért te? Keres mást. Na, ezt még tök jó hallani. Akkor mondjuk beszéljünk egy kicsit tovább a terveidről. Talán azzal kezdeném a jövődből, hogy amúgy innen mész át a frissen alapított Roló FM-be, és ott egy új műsorod lesz. Igen, most ugye volt már egy ilyen megnyitó buli, ott játszottam egy szettet, de hogy innentől kezdve havonta egyszer kaptam egy órát, aminek nagyon örülök, meg itthon szerintem ez a community radio is amúgy részt fog abban venni, hogy épüljön a széna itthon. Igen, ezek meg a közép Én nagyon vágytam, hogy valaki csináljon ilyet, mert persze van a tilos, ahol így egyszer-egyszer be lehet menni, de igazából az kiallásos alapon megy, vagy nagyon kevés olyan friss arc van, vannak egyébként tök jó műsorok, de hogy kevés. Itt meg mondjuk mindenki a friss arc, vagy úgymond akiknek kellene egy műsor a tiloson, de a Roló FM-en van. Rolling with Lau címmel, és hát amit ma viszek, az bizonytalan egy picit, de inkább most ilyen UK-bases dolgokban benne vagyok, nagyon megtört, és talán most nem is fogok semmi 4/4-et játszani. Egyébként mostanában ilyen nehéz dolgom van azzal, hogy olyan 4/4-ekes számokat találjak, ami így tetszik. Kicsit átsúsztam. Brékekben? Igen, meg elektrók, meg ez a UK bass. Ja. Úgyhogy ma ilyeneket viszek, de egyébként a jövőben tervezek ilyen teljesen nem tánczenét vinni. Mindig van egy folderem, minden hónapban csinálok így, hogy melyik hónapban vagyunk, és hogy milyen bulijaim vannak, és oda külön szelektálgatok zenéket. És mindig van egy other, amit sehova sem tudok berakni, és ezekből az otherökből szeretnék majd adásokat készíteni. Ez tök jó. Kicsit egy másik oldalodat megmutatni. Mert gondolom, hogy persze rádió, meg kevés podcast, meg megjelenés van egyébként is általában minden DJ kevés dolgot tölt fel, vagy kevesen vannak, akik rendszeresen mixeket posztolnak. Tehát nyilván szükség van arra is, hogy bemutassam, hogy a tánctéren mondjuk mi történik, de ezt a Roló FM-es show-t arra szeretném leginkább, hogy ne azt mutassam be, ami a tánctéren történik. Tök jó. Vagy egy warm-up set inkább. Kíváncsian várom. És így, tehát ez is mondjuk nyilván zenei projekt, de hogy nem saját kiadványod, nem kiadóhoz van, is biztosan, hogy fogok, szerintem ilyen unreleased cuccokat beviszegetek majd. De hogy ezen a műsoron kívül van még, meg akkor a workshopokat csinálod tovább, igen. Hogy egyéb ilyen hát van egy kis ilyen secret dolog, amit még nem nagyon mondhatok sok mindent róla. De Zénával van egy közös projektünk, ami remélem meg fog valósulni, de most egyelőre ennyi. Igen. Nagy vonalakban? Fú, nem, nagy vonalakban sem. Nagy vonalakban nem lehet róla semmit mondani. Nem szeretek olyan dolgokról beszélni, amik nem valósulnak meg, mert nagyon sok terv van így általában. Tehát, hogy mindenkivel csomót dumálgatok, hogy milyen jó lenne ezt, meg azt, meg azt csinálni. Szervezésben is már 1000 éve gondolkozom, hogy belemenjek, hogy olyan zenészeket hozhassak el, akiket én szeretek, és nem hoz el senki. De ezekről sem akarok beszélni, mert ami megvalósul, azt meg úgyis látjuk. Jogos. Talán még a jövőbeli tervekről akkor azt kérdezném meg, hogy beszéltünk a külföldre áramlásról. Igen. Neked ilyen szempontból milyen ambícióid vannak? Ez az ilyen logikus next step. Ez kicsit nehéz azért így elindítani, mert hogy ez ugye
itthon menedzser nélkül, meg nem a menedzsment az erősségem, én zenélni szeretek, de hát valahogy a külföldet is el kéne kezdeni. Most Silvio augusztusban majdnem sikerült kiszerveznie Bordeauxba, de az elmaradt vihar miatt. Hát aztán bepótoltuk igen, Toldiba, hál' Istennek azért igen, azért Bordeauxba is mentem volna, de reméljük, hogy lesznek még ilyen lehetőségek. Ja. Igen. Sőt, valószínűleg igen, szóval, hogy ez egy olyan dolog, hogy én amúgy nagyon akarom, hogy ez így történjen, viszont tudom, hogy a journey-t magát is élvezni kell, és akkor lesz biztos valami, hogyha végre így bele tudok puhulni abba, hogy jó, minden történik a maga idejébe. Egy kicsit ez hiányzik, erről többen beszélgettünk az utóbbi hetekben, hónapokban, egy kicsit ez a menedzseri réteg hiányzik olyan szempontból, hogy a kreatívok tényleg a kreatív munkájukra tudjanak összpontosítani, és valaki meg odafigyeljen az egyebekre. Igen, ez nagyon jó lenne, hogyha lenne egy ilyen, aki azzal foglalkozik, amivel te nem akarsz már. De nyilván szerintem ez úgy tud működni, hogyha tényleg vannak frissülések, meg kicsit növekszik ez a széna, akkor több ember tud etetni. Szerintem természetesen most amúgy ez de amúgy valószínűleg, hogyha tényleg ugye nyitogatnak lassan új helyek, meg nagyon sok ilyen alulról szerveződő buli van, ami szerintem egy nagyon jó jel arra, hogy valami van itthon. Igen. És hogyha elmész egy ilyen alulról szerveződő buliba, ott is tök jó, nagyon fiatal DJ-k, akik nem szoktak soha sehol játszani, és tök jók. Igen. Hát... És szerintem ettől jobb lesz, aztán reméljük lesz egy menedzsment réteg is, aki segíti mindenkinek a munkáját. Úgyhogy, ja, amúgy lehet, hogy most a kamerába szólnék, hogy a zenét szerető emberek, itt növekszik ez az elektronikus zenei széna, mindenki menedzsert keres. De aztán voltam a hétvégén amúgy a Vanishing Pointon, és beszélgettem így zenekarokkal, hogy ott a menedzsment, hogy hogyan működik. És hát nem egyszerű az hát se. ott se rózsás a helyzet. Hát nem, itt mindenki azt mondja, ezt kirúgtam, azt most hát van egy jó... Nagyon, ugye egy ilyen rendszerben, vagy egy ennyire még kezdetleges színában, mint a miénk, mindig a span. A span lesz először, és akkor az egy nehéz folyamat, hogy így a span talán nem a legjobb mondjuk opció. Azt értem, az együtteseknek azért jóval több szüksége van egy menedzserre, mert ott már tényleg van hangbaállás, meg nem tudom, minden olyan extra dolog. Egy embernek is azért nagyon szüksége van, főleg szerintem egy elektronikus zenei DJ-nek, mert ott meg rólad, mint személyi kultuszról van szó. Tehát azért is jó lenne egyébként, hogy pont azokat a dolgokat, ami nekem mondjuk kellemetlen, kiharcolni egy fair díjat a produkcióért, azt valaki olyan tudná csinálni, aki ehhez amúgy ért, technikai igények meg legyenek. Igen. De mondjuk én egy nagyon könnyű személy vagyok, tehát én egyébként tényleg elég jól elmozgok menedzser nélkül is jelenleg. Na, aki figyel és érdekli ez az iparág, akiben potenciált láttok, 5 és 10% között a havi bérből elkérni, és akkor javulni fog ez a széna. Hát reméljük.